Meteorológiával tulajdonképpen bármilyen fura is folytatjuk az előző témaköröket, mert ez lesz leginkább a baleset megelőzésünk. Ugye, ahogy a Peti is említette, hogy az időjárási körülményekkel piszkosul tisztában kellene lenni. A másik pedig, hogy a hatékony repülésünknek is ez lesz az alapja, mert ugye vannak azok a pilóták, akik repülnek x éve, és mindig nézik, hogy a többiek hogy repülnek, ők meg a Földön vannak. Ezek nagyon sokszor nem technikai hiányosságra vezethetők vissza, hanem arra, hogy nem nagyon tudják megítélni az időjárási körülményeket. Azt érdemes tudni, hogy ez a meteorológia egy ilyen irdatlan hosszú tananyag, és lesznek olyan... De összességében érdekes lesz. Érdekesebb lesz majd terepen. Találtok egy régebbi felvételt az alapszintű meteorológiáról a YouTube csatornánkon is. Úgyhogy lesz most egy olyan rész, amit így alapfogalmakat igyekszem majd átugrálni. Egyrészt, mert a YouTube-on is rajta van, másrészt, mert a könyvben is megtaláljátok. Próbálok inkább olyan diákat, részeket kihangsúlyozni, ami könyvből kevésbé tanulható, mert egy picit a gyakorlathoz jobban kapcsolódik, hogy hol is alkalmazzuk ezeket a dolgokat, és hogy miért ennyire fontos nekünk a meteorológia. Megpróbálom kitalálni, hogy ez hogy működik. Ugye miért ennyire nehéz az előrejelzés, hogy ugye sokszor már azt se találják el reggel, hogy vigyél esernyőt vagy sem. Hát akkor mi a francot kezdünk az előrejelzéssel. Ugye az előrejelzéseknek van egy megbízható hatótávolsága. Sasz per kb. Szerintetek mennyi ez? Egy nap. 2 órája milyen volt? Szerintem itt az öreg időjárás előtt hideg a től, akkor hideg van, a vizes, akkor esik. Majdnem. Ennél egy picit jobb a helyzet. Ez azt jelenti, hogy előrejelzést, ami klasszikusan előrejelzés, az igazából úgy nagyjából 5 napra készítenek. És mondjuk ez az 1-2 órától kezdve az 5 napig nem lineárisan, hanem exponenciálisan csökken az esélye, hogy ez be is jön. Az összes többi, ami ezen túl készül, tehát ezek a hosszú távú előrejelzések, ezek nem valódi előrejelzések, hanem tulajdonképpen ilyen nagyon bonyolult képleteken alapulnak, amik az előzményeket, a több éves tapasztalatot, a mostani helyzetet betáplálják, és ebből próbálnak következtetni. Tehát inkább azt mondani, hogy ami ezen túl van, az már sokkal inkább matematika és valószínűségszámítás, mint hogy tényleges előrejelzés. Aztán utána, ami rövid távú, ott is miért van, hogy időnként mellé mennek, vannak úgynevezett peremhelyzetek. Ugye peremhelyzetünk az miben lehet? Lehet térben és időben. Amikor vonul egy front, piszok nehéz eltalálni, hogy az a front mondjuk délelőtt 11-kor ér ide, vagy délután 3-kor. Ez tulajdonképpen egy annyira nagyon szűk időrés, de mégis, hogyha délelőtt 11-kor itt van az a front, akkor az a napunk nekünk így gyakorlás szempontjából már tulajdonképpen el van cseszve. De ha délután 3-kor ér ide, akkor mi még reggeltől 2-ig mondjuk a tanfolyammal egy kiválót tudnánk gyakorolni. Tehát nekünk ez mondjuk már számít valamit. Vagy térben gyakorlatilag, hogy meddig terjed ki egy front, ugye egy ciklonnak, anticiklonnak, majd nézzük, lehet több száz kilométer a kiterjedése, hogy ez mondjuk Tatabányánál ér véget, vagy beér ide Budapestnek a vonalába, hát ez a front méretéhez képest kutyafüle. Nekünk viszont a gyakorlás szempontjából már megint piszok sokat számíthat. Tehát ugye innen, ha valaki bent van a magjában, akár időben, akár térben, relatív könnyű jósolni. Hogyha peremhelyzeten vagyunk, akár térben, akár időben, akkor nagyon-nagyon nehéz. Ráadásul az előrejelzések különböző modellekből is dolgoznak. Ezért szoktuk mi például azt csinálni, hogy amikor megnézünk egy tanfolyami napot, és később nektek is ezt érdemes, megvan az a kedvenc 4-5-6 meteo oldal, amit kinyitunk. És hogyha ezek teljes egészében egybevágnak, akkor azt lehet mondani, hogy viszonylag biztos az előrejelzés. Ha nagyon nagy az ellentmondás közöttük, akkor nyilván egy peremhelyzetet ők egészen máshogy fognak megítélni, akkor mi is egy nagyobb bizonytalanságot rakunk a napra. Ilyenkor szoktuk azt csinálni, hogyha régen volt tanfolyami nap, mert túl sokat szólt közbe az időjárás, akkor pozitív irányba döntünk, és úgy rizikózunk, hogy neki megyünk, legfeljebb nem sikerül, hazamegy mindenki. Ha meg volt egymás után mondjuk 6 tök jól megtartott nap,
akkor lehet, hogy egy ugyanilyen helyzetben inkább a nem felé billenünk és lemondjuk a napot. Aztán ezen kívül vannak még ugye a helyi sajátosságok is. Tehát egy dolog, hogy mondjuk úgy nagyobb területen éppen milyen az időjárás, de kisebb területeknek vannak jellemző viszonyai, hogy fordítják be a szelet, hogy reagálnak bizonyos helyzetekre, ezt is figyelembe kell venni. Nem biztos, hogy minden meteó oldal tudja. Aztán az is egy kérdőjel, hogy a klímaváltozással mi minden változik, mert ami régen ilyen bevett dolog volt, hogy a nap végén mindig ott volt egy úgynevezett gyogyi szinte, ami egy ilyen kis gyógypedagógiás, nyugodt, békés repülés, levezető repülés. Ez nagyon sokszor már az utóbbi években, majd hogy nem azt mondanám, hogy 6-7-8 évben nagyon sokszor hiányzik a nap végéről, és egyszer csak így leáll a szél, puf, vége a napnak, vagy megfordult. Tehát nem egy olyan egyszerű történet ez a meteorológia. Mégis miért fontos? Hát azért, mert tulajdonképpen ez a jelzőtáblánk nekünk. Nem raknak kereszttáblákat a felhőkre, de maguk a felhők tulajdonképpen kereszttáblák és fények. Aztán persze el lehet nélküle lenni, ez ugye 2 dolgot tud eredményezni, mind a 2 az vészes. Az egyik, aki mindentől rossál, mert lila gőze nincs, hogy mi történik, és attól is megijed, aminek örülni kellene. A másik, aki meg semmitől sem fél, mert hogy szintén fogalma sincs, hogy mi történik. Úgyhogy próbáljuk ezt eloszlatni, hát mivel tudjuk, meteó alapismeretek, betanuljuk a száraz fogalmakat, megtanulunk meteó oldalakat böngészni. Aztán utána megtanuljuk ugye az előrejelzéseket, mi alapján tervezzünk, és azt is meg kell tanulni, hogy amikor kimegyek a helyszínre, akkor először elkezdjem összevetni, hogy oké, azt mondták, hogy 10 órára ez lesz, most ehhez képest 10 órakor itt állok a dombtetőn, mi a valóság per pillanat? Nyilvánvalóan, hogyha a valóság egybevág az előrejelzéssel, akkor már elkezdek hinni egy picit jobban annak is, amit a következő órákra mond. Ha már a reggeli helyzetem nem ugyanaz, mint amit az előrejelzés ígért, akkor nyilván a későbbiekkel kapcsolatban is nagyobb kétségeim ébrednek. Tehát egyszer csak át kell ültetni a meteót ugye a valóságba, hogy megtanuljam megítélni, és nem csak azt megítélni, hogy most mi van, hanem az, amit az égen meg körbe látok, az mire utal, mi fog következni a következő időszakban, akár rövidebb, akár hosszabb távon. Mert hát ugye ezzel sokszor szembesülünk. Ráadásul Magyarországnak a domborzata főleg gyakorlás szempontjából sem annyira egyszerű. Mindaddig, amíg mondjuk kimenve az Alpokba, vagy magas hegyek közé, vannak bizonyos jellemző széljárások, illetve hogy megsüti délelőtt ugye a keleti oldalt, aztán később ugye honnan süt a nap. Gyakorlatilag annyira kis picike hegyeink, dombjaink vannak, és annyira egy szélirányra beállítottak, tehát hiányoznak mondjuk a körbe startolható starthelyek, vagy nagyon-nagyon kevés helyen van, hogy előfordulhat, hogyha mondjuk a szél délies, esetleg picit délkelet, picit délnyugat, el tudunk menni Csolnokra. Aztán, hogyha ennél keletibre fordul, akkor el tudunk menni Tardosra, mert az meg keleti szélre jó, de mivel a 2 között mondjuk van x kilométer különbség, előfordulhat, hogy egyik helyen sem jó, mert nem biztos, hogy ott pontosan annyival fordul odébb a szél, mint amennyire itt már nem jó. Hát ez, hogyha nagy hegyeink lennének, ezt könnyebb lenne megítélni, itt nekünk ez van. Főleg az elején gyakorlás szempontjából nehéz, mert a kisdombos starthelyek limitáltak, amióta nincs fedémes. Bizonyos szélirányokban tudunk kisdombon gyakorolni, ennek kiküszöbölésére idén lesz majd még sokkal több csörlés, mint ami a tavalyi évben volt, és ez egy picit a startgyakorláson tudunk majd gyorsítani és segíteni. Azt mondja, hát elvileg így kezdődnének az ábrák, amik a könyvben vannak, és na ez az, amiken nem fogunk teljes egészében végigmenni, csak az alapfogalmakat ragadjuk ki belőle, hogy mi az időjárás, ez a légkör pillanatnyi állapota. Na most ebből a légkörből, amit ide így szépen fölraktam, vajon melyik rész érdekel minket? Hát ez az alsó, a troposzféra, és annak is, ha megnézitek itt, hogy a Mount Everest az meddig ér,
az már bőven nem érdekel minket az a magasság. Ki az, akinek van fogalma róla, hogy talaj plusz meddig repülünk általában? 2900. Igen, ott általában van egy limit, tehát hogy így a Mount Everesthez képest még vegyük le, na és ugye tanfolyamon szintén nem repülünk 2900-on sem. Úgyhogy egészen, ami nekünk számít, az az alsó réteg lesz. Később majd beszélünk meteo oldalakról is, ma még nem, de majd fogok kiküldeni linkeket. Érdemes olyan meteo oldalakat választani, nem ez a kis populáris, hogy reggel odarak egy fokot, mínusz-plusz, tehát a legalacsonyabb, legmagasabb, és van mellette egy napocska, egy felhőcske, meg 1%, mert ezzel olyan nagyon sokra nem megyünk. A komolyabb repülés meteorológiai oldalak egyrészt órára is lebontják, hogy mi az, ami várható, és akkor mondjuk már látod, amikor megjelenik, hogy eső 40%, az nem mindegy, hogy a teljes napra vonatkozik, vagy csak mondjuk délután 4 után, mert lehet, hogy előtte nem történik semmi, illetve ezeken általában állítható a magasság is. Ahhoz, hogy mi várható, és tudjunk következtetni a jövőbeni időjárásra is, nekünk például nagyon fontos azt is tudni, hogy mi van talajszinten, mi van 600-on, mi van 1200-on, mi van 1800-on. Tehát érdemes olyan oldalakkal ismerkedni, amik tudják ezt a szintbeli különbséget is. Nézzük a légkörnek a fizikai jellemzőit. Hát ez mint minden gázra, egyébre van hőmérséklet, nyomás, sűrűség, nedvesség, tartalom. Hála a Jóistennek általában egyik sem állandó, hanem mindegyik változik, és ebből kellene nekünk kikombinálni, hogy mi fog történni. Na, milyen alapfogalmaink vannak, amit akkor se tudok megkerülni, hogyha szeretnék. Hőmérsékleti grádiens, ennek is van majd több válfaja, átlagos, száraz adiabatikus, nedves adiabatikus, vízszintes, függőleges, ami számunkra a legfontosabb lesz, és amit legtöbbet emlegetünk, az a függőleges hőmérsékleti grádiens, ami azt fogja elmondani, hogy ha én 100 métert följebb megyek, akkor mennyit fog hűlni a levegő. Ennek az értéke, az átlagos értéke, ez 0,65 Celsius, amennyit hűl. Hogyha ennél többet hűl a levegő, akkor ott egy erőteljesebb termikus aktivitásra lehet általában számítani, hogyha pedig ennél is kevesebbet, esetleg semennyit, sőt melegszik, akkor létrejön majd a következő képen, látjátok, egy úgynevezett inverziós réteg, tehát ott nem fog a levegő tovább emelkedni. Aztán a légnyomás, amit nem tudunk szintén megkerülni, 1013,25 hektopaszkál, ami egy egyezményes érték. Amikor ugye ennél alacsonyabb lesz, akkor ugye jön a ciklonáris hatás, hogyha magasabb, persze ez nem ennyire itt pont elválasztott, akkor pedig az anticiklon, de ezen is több át fogunk menni. Ennek a légnyomás értéknek egyébként a teljes repülésben olyan szintű szerepe van, hogy ehhez az átlagos tengerszint feletti légnyomáshoz mennek a nagy gépek és repülőgépek is, és amikor közelednek vissza a talaj felé, akkor szépen beállítja, illetve fönt is ezt az értéket fogják beállítani, mert ez fogja határolni a légi folyosókat is, illetve a különböző szinteket. Tehát nem GPS alapon működnek, hanem légnyomás, és nem valós légnyomás alapon, mert azt ugye nem tudják állítani kilométerenként, hanem ezen az egyezményes értéken működnek, hogy legalább egymástól az elkülönítést tartsák. Van egy olyan fogalmunk, hogy izobár. Hát ezt örökre meg kell jegyezni, meteorológiában, repülésben nem szabadulunk tőle. Az izobár a térképen így fog kinézni, egy fekete vonal, ami rajta van egy szám, mégpedig a légnyomás érték, és az azonos légnyomású pontokat összekötő vonal lesz az izobár térképeken, amit majd mutatok, leginkább egy régi típusú szabás mintára hasonlít az egész. Illetve még amire ez a kép ide került, izobárnak hívják Dél-Afrikában a siklóernyős bárt. Ugorjunk tovább. Ugye azt mondtuk, hogy mennyivel is hűlt fölfelé a levegő? 100 méterenként?
65, ugye ezt vettük az átlagos értéknek, azt mondja, izotermia, amikor a magasság növekedésével a hőmérséklet nem változik, tehát fölmegyek 200 métert, még mindig ugyanennyi. És inverzió, amikor ez a történet megfordul, és még növekszik is. A fotó pedig, ami alatta van, ezt már kifejezetten a gyakorlatból választottam, hogy szabad szemmel az inverzió nagyon-nagyon jól látható, mert ugye mi történik? Fönt van egy melegebb légtömeg, növekszik, tehát ugye fölfogja a termikus aktivitást, azt ott szépen lezárja, és ugye ez az egész, hol a smog, hol a felhő, minden, ami így fölfelé szállna egyébként, ez a szmötyi, ez ott úgy szépen megül. Tehát látjátok ezt a szürke csíkot, nagyjából ott van az inverziónak a magassága. Mindenkinek látható, hogy ezt így szabad szemmel, hogy látom? Amikor fölmegyek a hegytetőre és ezt látom, akkor olyan rettenetes sok reményem, hogy itt most nagy emelések és nagy termékek lesznek, akkor az nincsen. Akkor megállapítom, hogy ez tök szép, vagy várok, vagy most lesiklok. Rázni nem nagyon fog, emelni sem nagyon fog. Legfeljebb alatta. Aztán ugye fölmerül, hogy mi az, hogy adiabatikus folyamat, rendszer és a környezete között nincs hőcsere. Ez mi a fenét jelent ugye siklóernyős szemmel? Ez annyit fog jelenteni, hogy ugye az emelkedő termik buborék és a környezete, azok nem cserélnek úgy hőt, mint hogyha a fazekat berakod a hűtőszekrénybe. Jó? Tehát ez nem így fog működni. Aztán utána még a szél fogalmát is meghatározzuk. Ez a levegőnek a vízszintes áramlása, és a talajszinten lévő szelet sem talajszinten nézik, hanem egy 10 méteres magasságban. És ugye a szélnek is lesznek különböző értékei. Meg lehet adni égtáj szerint, és ha azt mondom, hogy mondjuk északi szél van, az mit fog jelenteni? Északról fúj, vagy észak felé fúj? Igen, tehát az, hogy honnan jön a szél, azt fogja jelenteni. Hogyha pedig fokban határozom meg, akkor nyilván ugye a 360-as kör szerint határozom meg a szelet. Aztán utána itt még muszáj a Coriolis erőt is bevenni a történetbe, ugye ez egy föld forgásából adódó erő, ami ugye a mozgótesteket, mint ahogy itt a légtömegeket ki fogja téríteni. Ugye máshogy az északi és máshogy a déli féltekén, és minél inkább közel megyünk az egyenlítőhöz, annál erőteljesebb lesz, ugye. Azt mondja, és az izobár addig fogja kitéríteni, amíg az izobárokkal párhuzamosan nem fúj. Ezt majd meg fogom nektek mutatni úgy, hogy érthető is legyen egy térképen később. Viszont mi segít megítélni a szél erejét és irányát? Hát ugye itt megint különböző helyzetekben lehetünk, amikor szélerőt kell megítélni. Teszem azt, állok a talajon, kupolázok, húznám föl az ernyőt. Meg kellene ítélnem, hogy ez a szél nekem erős, gyenge. Ugye beszéltetek Petivel a startokról, ugye repüléstechnikán. Hát ugye ez a kupola mikor fog föltöltődni, hát hogyha egy bizonyos minimum sebességet el fog érni, ami két dologból adódik össze, az egyik a szélből, a másik az én mozgásomból. Tehát, hogyha szélcsend van, akkor az bizony mozgással, futással ki kell pótolnom. Ha erős a szél, vagy elég élénk, akkor tudok egy helyben állva kupolázni. Ha meg még annál is erősebb, akkor meg már nem tudok egy helyben állva kupolázni. Viszont ha meg szeretném ítélni, hogy az a szél jó-e nekem, ezt hogy tudom megítélni a talajon? Ötlet azoktól, akik már startolgattak, kijártak. Semmi, csak így random belehúzom, és vagy hasra esek, vagy nem. Mert elég sokan vagytok itt, akik már kupoláztatok. Ja, tehát nem a házakat, hanem tereptárgynál, oké, igen. Akármit, erejét, irányát, honnan ítél? A szélzsák mondjuk az egy tök jó dolog, igen. Hogyha van szélzsák, akkor megnézem ugye a szélzsákot, és nyilván egy idő után érzi az ember, hogy egy bizonyos szélzsák milyen erővel mozdul meg. Nincs szélzsákon, mit csinálok?
Aha, az sem mindegy. Tehát, hogy van-e akadály köztem és a szél között. Tehát, ha én itt akarok kupolázni, és mondjuk onnan jön a szél, de az a függöny az ott van, akkor én nyilvánvalóan tök rossz helyen vagyok, mert ott egy rotor fog képződni. Tehát ott soha nem lesz nekem egyenletes szelem például. Erre is oda kell figyelni. Ugye a szélnek az erejét előbb az, hogy ilyen kis műszerekkel kezdjétek mérni, attól óva intek mindenkit, mert az így tartom, úgy tartom, kezdjétek el inkább megérezni. Ugye a szélnél ráadásul kétféle paramétert figyelek. Az egyik, hogy van egy alapszél, és vannak a befúvások. Van, amikor a kettő között nagyon-nagyon pici a különbség, ez minden esetben egy könnyebb történet, amikor az alapszél és a befúvások között pici a különbség, könnyen kezelhető kupolázásnál is, nyilvánvalóan a levegőben is egy egyenletesebb szélre számíthatunk, és ebben az esetben egy sokkal élénkebb széllel is könnyebb elboldogulni. Ha viszont van egy gyengébb alapszél, és erőteljesebb befúvások vannak, akkor ez egy picit már rizikósabb ezt kezelni. Hirtelen jön, könnyebben elránthat, nem biztos, hogy olyan könnyen észreveszed, és a levegőben repülés közben meg egy sokkal darabosabb, dobálósabb élmény lesz. Tehát, hogyha nézzük például az előrejelzéseket, és azt nézzük, hogy egy tanfolyamos napon kimenjünk, nem menjünk, mit írjunk ki, hogyha látunk egy relatív élénk, nyilván nem túl erős szelet, de az egy egyenletes szél, akkor nagy örömmel kivisszük a tanfolyamot. Még ugyanehhez a szélerőhöz, hogyha hatalmas különbségeket látunk az alapszél és a befúvások között, akkor sokkal óvatosabbak vagyunk, mert ez nem feltétlenül egy gyakorlásra ideális szakasz lesz. Tehát erre is figyeljetek. És igen, az pedig jó volt, hogy akár startnál, akár kupolázásnál elkezdem nézni a füvet, bokrot. Tehát valamit, ami, hogyha mondjuk onnan jön a szél, onnan fúj, akkor elkezdek, ugye mielőtt fölhúznám magam előtt hátra nézni, és megnézem, hogy mi az, amit tud mozgatni a szél. Nagyon fontos, hogy ilyenkor nem azt kell megítélni, hogy most jó-e nekem a szél, hanem az, hogy visszafordulok, megemelem a kupolát, fölhúzom, kifordulok, ugye ez egy folyamat, ami x ideig tart. És mondjuk egy startnál szeretném, ha nem csak akkor lennék biztonságban, amikor elkezdem megemelni a kupolát, hanem végig addig, amíg el nem startolok. Tehát azt látni fogjátok sokszor, hogy az oktató áll előttetek a starthelynek a szélén, és így bambán láthatóan néz így a semmibe. Ez nem azt jelenti, hogy unatkozik, meg próbálja kitalálni, hogy mi legyen vacsorára, hanem az ember elkezdi figyelni, hogy bizonyos távolságban milyen füvek, bokrok vannak, és azok hogy mozognak. És amikor látom, hogy ahhoz képest elkezd intenzívebben mozogni, az mennyi idő alatt ér föl mondjuk az a befúvás. Nyilván szélcsendben az ember inkább befúvást vár, ha ér inkább a szél, akkor meg az almulást, vagyis a szélnek a csökkenését várom, de egy picit figyelve egy pár percig nagyjából ki tudod találni, hogy mi az a távolság, amit figyelnem kell ahhoz, hogy mondjuk egy startnyi időszak az biztonságos lehessen. Tehát ezeket mondjuk érdemes rögtön figyelni és nézni. Aztán utána ez a Földön tök jól működött, de mondjuk a repülés közben szeretném megítélni a szélnek az erejét. Ja, és ugye van, aki még ilyenkor szokott mondjuk olyan dolgot, ami ilyen könnyen száll, tehát nem köveket, hanem ilyen homokba belerúg, amíg az ember az elején nem tudja nagyon megítélni, és akkor látod, hogy merre viszi a port, vagy ilyen kis száraz fűdarabokat fölemelni és eldobni, addig ezt úgy jobban kifesti a szemednek, lehet azzal játszadozni. De aztán ugye van olyan, hogy repülés közben az ember meg szeretné ítélni a szélerőt, szélirányt, de pláne akkor, hogyha mondjuk készülődik a leszálláshoz. De van olyan helyzet is, hogy fönt is nagyon tudnom kellene. Milyen helyzet lehet ez például? Hogy engem fönt befolyásolni fog a levegőben, hogy változott-e valamit a szél. Hát például akkor, hogyha lejtőzöm. Elstartoltam, és mondjuk ezen a lejtőn jövök, megyek jobbra-balra. Tehát lehet, hogy már én fönn vagyok fél órája, 1 órája, 2 órája. Ott például honnan fogom észrevenni, hogyha a szél erősödik? Vajon?
Pedig főleg azoknak szól a kérdés, ilyen nagyon riadtam, hogy nem válaszoltok, akik már valamilyen szinten repülnek. Hol van az emelés? Mond? Minél erősebb a szél, annál jobban rá kell tartanunk. Aha, bizony, ez volt az egyik legjobb válasz egyébként. Tehát ugye, amikor a szél gyenge, tehát ugye soha nem fogok így repülni, mert ha így tudnék repülni a siklóernyőmmel, akkor gyakorlatilag nem lenne szél, mert akkor hát ez azt jelenti, hogy ha így fordítom a kupolát, hogy semennyit nem tol erre. Tehát mindig úgy repülök, hogy valamilyen szinten rá kell tartani. Hiszen azért tart föl, mert van valamennyi szél. Ezt így értitek, hogy rátartok? És ugye, amikor már nem ennyire tartok rá, hanem már így jövök, megyek jobbra-balra, már szinte semmit nem fordítok a kupolán, az egyértelműen azt jelenti, hogy piszkosul kezd beerősödni a szél, de pláne ezzel párhuzamban az emelőtér elkezd fölfelé kitágulni. És amikor ezt a jelenséget már érzem, hogy egyre kevésbé kell rátartani, és nyílik ki fölfelé az emelőtér, akkor nem maradok ugyanott boldogan, ahol voltam, hanem itt már elkezdek kikúszni előre, fölkészülve arra, hogy ha nagyon beerősödik, akkor ne itt legyek a gerincnél, hogy besodor az erdőbe, és akkor egyszer csak megtörtént, mert az nem egyszer csak megtörtént, hanem előtte mondjuk 20 percig elfelejtettem gondolkozni. Tehát amikor észreveszem, hogy egyre kevésbé tartok rá, hiszen ugye nyílik az emelőtér, itt is fönt tudok maradni, és ha itt elől maradok fönt, akkor biztonságban vagyok, mert egyszer, ha úgy döntök, hogy nekem túl erős, innen csak leszállok. De innen nem biztos, hogy csak leszállok, mert ez a hegy még erre így kifelé tart. Jó, tehát akkor a levegőbe például ez egy nagyon-nagyon jó dolog, hogy érzem, hogy nyílik fölfele, egyre jobban, vagy egyre kevésbé kell rátartani, egyre inkább szembe kifelé vagyok, akkor már tágítom is kifelé a történetet. Aztán leszállásnál tegyük föl, hogy megyek egy olyan leszállóba, ahol mondjuk nincs szélzsák. Mert hogyha van szélzsák, akkor előbb-utóbb rájövök, hogy a szélzsákhoz képest hogy helyezkedek be. Szemből fúj, arról fogok menni, ez mondjuk már technikai kérdés, hogy megtanuljam. Igen, ám, de valamiért nincs szélzsák a leszállóban. Leszakadt, sose volt, akkor hogy tudom ott megítélni a szelet? Nézzük a füvet, fákat. Van-e mondjuk valamiféle füst a környéken, ami eldőlhet? Igen. Az irányadó lehet, hogy mondjuk startnál milyen volt a szél, honnan fújt, tehát egyáltalán nem biztos, hogy lent is tökéletesen ugyanarról fog fújni, mert előfordulhat az is, hogy valamilyen tereptárgy, egy völgy, vagy valami megvezeti. Azt is érdemes még ilyenkor figyelni, hogy ha mázlitok van, és nem egyedül repültök, már pedig az nagyon ritkán fordul elő, hogy egyedül vagytok valahol, de ha mákotok van, valaki más száll le előttetek, és nem csak azt érdemes megfigyelni, hogy ő hogy helyezkedett be, hanem hogy merre dől a kupolája. Tehát, hogyha mondjuk ő leszáll, és a kupola elé esik, akkor nagy valószínűséggel ő egy hátszélben szállt le. Kivétel, ha lehúzta a féket és hirtelen visszaengedte, de akkor valószínűleg hasra is fog esni mellé, az egy másik történet. És hogyha azt látod nyilván, hogy hátszélben szállt le, akkor a teleszállási irányodat elkezded megfordítani. Persze lesznek olyan helyzetek, főleg majd a végén kitérünk rá, amikor termikek vannak, és ez a sose tudod elkapni, hogy jó irányból szállj le. Ennek mi lehet az oka? Bár a végére raktam a termikeket, de hogyha már egy kis gyakorlati dolgot ide vettünk, ugye, hogy a termik az egy fölfelé szálló meleg légáramlat. Tehát ha ott fölfelé száll a levegő, akkor lent mi fog történni? Hát valahonnan utána kell pótlódnia. Tehát akkor gyakorlatilag ott a környéken, ha ez egy elég erős termik, akkor minden irányból arra felé fog állni a szélzsák, de pláne akkor, hogyha az alapszél gyenge, és akkor a termiknek ez az alul ez a szívó hatása, ez mindent így maga felé állít be szépen. Most ugye ennek lesz az a következménye, hogy mész egy leszállóba, és innen is hátszél van, meg onnan is, meg az előbb megfordult, de ezeket utána az ember már jobban tudja figyelni, hogy mennyire kiszolgáltatott ennek. Általában ez akkor szokott előfordulni, hogyha alapvetően egy szélcsendes helyzet van, tehát ilyenkor maximum egy nagyobb futás az eredménye leszállásnál.
Jó, tehát valós szélirány, valós szélerő, domborzatnak a szerepét, igen, tehát itt is előfordulhat az például, hogy odaállsz egy starthelyre, a starthelyen azt érzed, hogy szembe jön a szél, szépen el is tudsz startolni, de ez biztosan azt jelenti, hogy a levegőben is szembe jön neked a szél. Nem fogja azt jelenteni. Mi az, amiből észre tudod venni esetleg, hogy a valós szélirány, ami fönt van, vagy már kint lesz, az más irányú, mint amit a starthelyen érzékeltél, és ez mitől lehet? Tipp, sac, repülős szekció. Aha, igen. Egyáltalán nem biztos, hogyha sokkal magasabban vannak a felhők és hátulról jönnek, akkor azt a lenti szintet is eléri, de ha állok egy starthelyen, szembe jön a szél, a felhők pedig hátulról, oldalról vagy markánsan más irányból jönnek, akkor azért azt elkezdem figyelni, egyrészt meggyőződöm más dolgok alapján, hogy rotorban vagyok-e, vagy jó oldalon, és utána elkezdek figyelni arra, hogy ez a légmozgásnak a szintje, ami a fejem fölött látható, ez vajon leér-e az alsóbb szintre, vagy sem. De nyilván észre tudom venni, úgy akár még a domboldalba, hegyoldalba, a fáknak a mozgásából, ugyanis előfordulhat, hogyha nem egy kiterjedt hosszú gerincről beszélünk főleg, hanem valamilyen púpról, hogy ahogy szépen megkerüli a szél, vagy akár csak áramlik föl a termék, az magára fordítja. Vagy mondjuk éppen kibukkanok a fák mögül, és ott már megkapom az oldalszelet, de itt szépen a starthelynél fölfelé áramlott. Ez így valamennyire világos, hogy így próbálom a levegőben elmutogatni? Mert hogy terepen azért egyszerűbb nyilván, de valami így átjön belőle? Szó? Jó, oké. Azt mondja, menjünk tovább. Légtömegek származási helyének befolyása. Ugye, amikor nézzük a meteótérképeket, akkor nyilvánvaló az is, hogy ahonnan jön egy légtömeg, tehát ha hosszabb ideig jön egy irányból egy légáramlat, akkor ugye átveszi azt a rengeteg jellemzőt, ahonnan éppen érkezik. Hát ez ugye nagyon alapvetően egy egyszerű történet, északról mi más jönne, mint a hideg, déliesebb irányból a meleg, a szárazföld felől a száraz, és ugye a tengerek, óceánok felől pedig a nedvesebb légtömegek jönnek, mert ugye itt sokkal nagyobb területekben kezdünk gondolkozni. Aztán ugye ez lesz az a bizonyos izobár térkép, amit lassanként majd ki fogunk elemezni, és amire azt mondtam, hogy szabás minta. Gyakorlatilag ennek is majd megküldöm ennek a Met-Office-nak a címét. Nagyon sok meteó dolgozik ezek alapján, a Met-Office alapján, és sokszor azért vágnak egybe, mert az az alapmodell, amit átvesznek, és ami alapján tovább gondolkoznak, az tulajdonképpen alapvetően kétféle lesz, és ez az egyik. Azt látjátok például, hogy ki lehet találni, hogy ez egy brit oldal, mégpedig onnan, hogy a világ közepe hirtelen Anglia lett, olyan szinten, hogy hát meg kellett fordítani a földgömböt is egy kicsikét, és látjátok, mondjuk Olaszország megmutatja úgy nagyjából, hogy merre van dél, de nekik nem az a lényeg, hogy észak-dél, hanem hogy a világ közepére beállítottuk Angliát. Jó, tehát amikor egy ilyen térképet néztek, akkor úgy az égtájakat azt próbáljátok meg majd így visszaforgatni fejben. Jó, aztán mindjárt átmegyünk rajta, hogy amit lehet még itt látni, ugye a magasabb nyomást, alacsonyabb nyomást, ezeken mindjárt átmegyünk, hogy mit jelent, ezeket szépen jelölik, viszont a szél vajon az alacsonyabb nyomástól a magasabb nyomás felé, vagy a magasabbtól az alacsonyabb felé fog fújni? Magastól alacsonyabb felé. Tehát elvileg ugye erre felé menne. De ugye azt mondtuk, hogy van ez a Coriolis erő, ami el fogja forgatni ezt az egész történetet egészen addig, amíg az izobárokkal párhuzamosan nem fúj. Tehát a valóságban mégsem így fog fújni a szél, hanem párhuzamosan ezekkel az izobárokkal. És akkor már rá is világítunk arra, hogy vannak a magas nyomású pontok, az anticiklonok, és az alacsonyabb nyomású pontok, a ciklonok.
És ugye ezek ilyen zárt izobárral rendelkező képződmények, tehát körülöttük szépen, illetve ezekben a ciklonrendszerekben, anticiklonrendszerekben áramlik a levegő. Mutatom mindjárt tovább, anticiklonnál azt mondja, ő a magasabb, és a forgása iránya az meg fog egyezni az északi féltekén az óramutató járásával. Tehát az anticiklon, ami megegyezik, és aztán utána a ciklonnál pedig az óramutató járásával ellentétes lesz. Ugye az anticiklonhoz egy pillanatra visszamegyek, mi lesz rá jellemző, mivel ugye egy magas nyomás lefelé tolja középen a levegőt, tehát ez egy felhőoszlató hatású jelenség lesz. Síkvidék fölött éppen emiatt nem is nagyon előnyös repülni, viszont magas hegyek között az anticiklonális hatás egy nagyon-nagyon ideális hatás, meggátolja a felhőknek, nagy zivataroknak a túlfejlődését, és hogyha magas hegyekbe megyünk, akkor éppen ellentétesen az anticiklont fogjuk keresni a jó repülésekhez. Viszont mit kell tudni a ciklonokról? Hát ők nem picik. 500-2000 kilométeres kiterjedésekről beszélünk, felhőképző hatású, borult, csapadékos, és ugye, ahogy beszéltük, az óramutató járásával ellentétes. És ezt azért raktam ide zölddel, hogy baromira nem keverendő össze a trópusi ciklonnal, ha bár mind a kettőnél elhangzik a ciklon szó, de ez egy egészen más. Ezek extrém alacsony nyomás, hatalmas széllel járnak, és ami a legnagyobb különbség, hogy a trópusi ciklonban nincsenek frontok, tehát ehhez nekünk itt semmi közünk, ilyennel nem fogunk találkozni, csak maga a szó ugyanaz, mint a levél a postán meg a fán, tehát nagyjából ennyi közük van egymáshoz. A ciklonnak viszont az lesz a szerepe, ugye, ami az alacsony nyomású történetünk volt, hogy a különböző tulajdonságokkal rendelkező és összeütköző légtömegeket össze fogja keverni, és dobálja ki magából a frontokat. Na most milyen frontokról beszélünk? Meleg front. Piros, mint a vízcsapon, és a haladási irány felé néznek mindig a púpocskák. Meleg fronttal az a szerencsénk, hogy piszok lassú. Pont annyira lassú, mint ahogy az emberek lelassulnak a melegben, és nagyon markáns előjelek vannak 6-800 kilométerrel a front előtt. Ez ugye miért jó? Hát ha így kiszámolod, hogy milyen lassan halad és mennyivel előtte vannak előjelei, akkor ha megtanulod, hogy mik azok, akkor elég sok idővel előtte meg tudod mondani, hogy közeledni fog egy meleg front. Mégpedig ugye van egy jellemző felhőzete, ami azt szerint jelenik meg, ugye, hogy a meleg front szépen meleg levegő fölkúszik a hidegebbnek a hátára. Ergo, hogyha én itt állok, és ez az egész tolódik felém, akkor ugye először, ha 3 rétegre osztjuk, hogy milyen rétegben vannak a felhők, akkor először a legfelső rétegben lévő felhők fognak megjelenni. Ezekről majd nézzünk képeket, megjelennek a cirruszok, aztán egy összefüggő réteggé válik a legfelsőbb rétegben a felhőzet. Ha még ezt látom, akkor egyáltalán nem biztos, hogy front jön, lehet másnak a következménye, de utána, ha követik a felhők a középső rétegben, akkor utána már gyanakodhatok arra, hogy ebből egy meleg front közelettére kell következtetnem, és aztán, ami még kialakulhat itt, az egy ilyen esőréteg felhő, ami ez a tipikus besimult ilyen szomorkás, esőzős valami, ami nem keverendő össze ugye azokkal, amikor jönnek az ivatarok, viszonylag hirtelen jön, villámlik, stb. Az melegfrontnál nem nagyon szokott történni, hanem ez a kicsit bágyott, szomorú eső. Azt mondja. Aztán jön a hidegfront, vízcsapon és kék hideg, és ami minket érdekel, az úgynevezett másodfajú hidegfront. Ez a ciklonoknak a hátoldalán alakul ki, gyorsan teper, 80-120 kilométerrel, és egy nagyon keskeny felhőzete van. Ergo ezt nagyon kevéssel a front előtt fogom észrevenni, hogyha másból még nem lettem rá figyelmes.
És mivel nagyon hirtelen emeli meg a levegőt, ugye mi történik, nézzétek meg? Piszok gyorsan benyomul ez a hideg levegő itt alul. Tehát fel fogja emelni az előtte lévő levegőt, aminek az lesz a következménye, hogy ott heves zivatarok fognak képződni. Ugye fölemelkedik, ott előbb-utóbb ki fog csapódni, tehát nyilvánvalóan akkor nagyon-nagyon gyorsan lesz ebből valamiféle zivatar, viszont nagyon rövid ideig is marad fönt, 1-2 napig összesen. Jó, ennek szintén van ott egy felhőzete, ez amíg el nem érünk addig a diákig, addig kevesebbet mond nektek. Azt mondja, és van egy elsőfajú veszteglő hidegfront, nem ezt szoktuk emlegetni hidegfront alatt, ez majdnem ugyanúgy néz ki, mint a melegfront, nagyon kevés dolgunk van vele, viszont van egy oklúziós front. Ugye, hogyha a melegfront lassan halad, a hidegfront gyorsan, ennek előbb-utóbb az lesz a következménye, hogy utoléri a hideg a meleget. És ebből, amint látjuk, egy csapadékosabb időjárás alakul ki, itt összezáródik a két front, és ezzel az oklúzióval le is cseng. Szépen béke keletkezik. Na, akkor most nézzünk rá erre a valamire. Mondjatok egy helyet a térképen, ahol szerintetek anticiklon van. Van-e itt valahol anticiklon? Én látok. Aha, igen, stimmt. Itt van anticiklon. Ciklonból mennyit látunk? Aha, jó, piszok sokat. Most nem az stimmel, hogy meg tudtátok-e számolni, hogy 6 vagy 7, de egyébként számít? Okés. Hol látunk olyan részt, ahol biztos, hogy piszok sok csapadék esik? Aha, igen. Ugye melyik frontra volt leginkább jellemző, hogy azt mondtuk, hogy nagyon csapadékos? Az oklúziósra, ami ugye lila lett, összekevertük a kéket meg a pirosat. És ráadásul ezek a vonalak, amik így olyanok, mintha egy ilyen katicabogár itt táncolna, vagy fene tudja, ezek ráadásul ilyen csapadékzónákat jelölnek, ugye erről az előbb még nem is volt szó. Hát ez általában ilyen oklúziós frontokhoz kötődik. Tehát ez a lila keretvalami ott általában sok csapadék. Bizony, igen. Aztán... Ja igen, itt van még ugye a forgási iránya a ciklonnak, ami nagyon szépen látható, hogy nézzétek meg csak, hogy erre fog forogni ugye a ciklon, északi félteke, óramutató járásával ellentétesen, mert az összes kis erre van. Itt van most még egy melegfront, van egy hidegfront, mögötte jön egy oklúzió, de valószínűleg, hogyha a következő 12 óra ránéznénk, akkor ez is be fog záródni, utol fogja érni a meleget, ez a hidegfrontot. És mindig ezt csinálják a ciklonok, hogy dobálják ki magukból a különböző frontokat. Jó, hol látunk viszont szeles részt ezen a térképen? Hol fújhat erősen a szél? Aha, bizony, igen. Tehát mondjuk ezen a részen biztos, hogy élénkebb a szél, meg itt is. Jó, azt gondolom, hogy elsőre ebből a szabás mintából így ennyi. Ezt érdemes egyébként otthon elkezdeni, olvasgatni, nézegetni, játszadozni vele. Sőt, én azt mondom, hogy ha a repülés meteorológiát akarunk tanulni, és valakit érdekel ez a meteorész, érdemes azt csinálni, hogy otthon kinyittok 1-2 meteót, megnézitek, hogy mit mond másnapra, és aztán így kimentek szabad szemmel, és elkezditek figyelni. Vagy elkezdhetitek azt is figyelni, hogy a különböző előrejelzések mondjuk 5 napra előre mit mondanak, és hogy ezt hány óránként változtatják meg. Van, amelyik fél naponta, van, amelyik 4 óránként írja felül az előző gondolatát. Mert amíg itt a Földön állunk, addig teljesen kockázat nélkül lehet játszani. Aztán, hogyha elstartolunk, akkor már kevésbé. Hát ugye hogyan keletkeznek a felhők, ez nyilván könnyen, gyorsan, akármilyen módon megtanulható, láthatóvá válik ugye a levegőnek a páratartalma,
emelkedik fölfelé, túltelítetté válik a levegő, kondenzálódik, tehát kiválik, és a levegőnek a portartalmára tudnak ezek így szépen tapadni, ezek ilyen kondenzációs magok. De ezeknek a részletei most minket kevésbé érdekel, mert ezt még mindig a könyvből tanulhatónak mondom. Ami viszont fontos, hogy hogyan osztályozzuk a felhőket. Ez nem egy ilyen siklóernyős, vagy nem egy ötletszerű osztályozási rendszer, hanem ez a meteorológiában egy teljesen egységes történet. Ezt még Lamarck dolgozta ki, és egy mostani formát, hát ugye itt végleges formát ír, de egy mostani formát azt már 1956-ban öltött. Alapvetően osztályozzuk egyszer magasságuk szerint. Nekünk ez az, amit nagyon fontos megjegyezni és megtanulni, hogy a felső rétegben található egy felhő, középszinten vagy alacsony szinten. Vajon miért lehetnek ezek a különböző magasság meghatározások? Ugye az elején erről nem beszéltünk, mert akkor holnap után estig ülnénk itt. Milyen magas lehet ez a troposzféra, ami minket érdekel? Van-e különbség a között, hogy az egyenlítőnél vagy a sarkoknál nézzük? Van, hát. Tehát az sem mindegy, ugye, hogy melyik részen nézzük, illetve, hogy azért a magas szintű felhő, meg a középszintű is légnyomás különbség miatt is tud egy picit máshol kondenzálódni. Nekünk az a lényeg, hogy a 3 rétegben lévő felhőt meg tudjuk különböztetni. Ez is szerintem értelemszerű, hogy legföntebb, ahol már piszok hideg van, jégkristályokból állnak, középszinten jégkristályokból vagy túlhűlt vízcseppekből, és alacsony szinten pedig javarészt azért vízcseppek vannak benne, illetve vannak olyan felhők, amiket függőleges felépítésű felhőnek hívunk. Ez tulajdonképpen a zivatarfelhő, meg a nagy szomorú melegfrontos felhők szoktak lenni. Ezek tulajdonképpen mind a 3 zónát egyszerre érintik, tehát annyira magasak, hogy mind a 3 zónán átmennek. Illetve alakjuk szerint van olyan, ami réteges, ez mint a lepedő, tehát nem magas, de nagyon széles a kiterjedése. Van a gomolyos, ezt nem tudom mihez hasonlítani, és ami vastag, szintén a több réteget átütő. Azt mondja, ójaj, ugye itt jön a probléma, mert most el ne kezdjétek véletlenül megtanulni, amit majd meg kell tanulni, a 10 alapfelhőfaj, és aztán ezen belül, csak hogy tudjátok, vannak fajták, változatok, járulékos képződmények. És aztán nézzünk egy kis felhőatlaszt. Azt szoktuk mondani, ugye ezek a felhők tulajdonképpen beszélő felhők, nem az a lényeg, hogy megtanuljuk csak, hogy melyiknek mi a neve, hanem hogy melyik mit jelent számunkra ott abban a pillanatban, és van-e olyan jelentése, ami későbbi dolgokra tud nekünk utalni, mert ugye ebből tudunk tájékozódni arról, hogy egyezik-e a valóság az előrejelzéssel, és hogy mire számíthatok később. Azt mondja, átmegyünk a 10 alapfelhőfajon, ő a Cirrus, ami magyarul pehelyfelhő, ez a legmagasabb rétegben található. Igyekeztem mindenhova jellemző fotókat kiválasztani, és ez mintha így a vattacukrot így elhúzogatnád, ilyen szálas felhők vannak, ezek mindig cirruszok. Szerintem már mindenki látott ilyet, csak nem tudtátok, hogy majd egyszer figyelnetek kell. Jó, tehát ők a cirruszok, ők legfölül vannak. Azt mondja, ő a cirrocumulus, amit bárányfelhőnek hívnak. Nem összekeverendő a gomolyfelhővel. Általában azt vettük észre, hogy ha megkérdezel valakit ma, akkor a gomolyfelhőre hiszi, hogy bárányfelhő, és ha megkérdezel valakit, aki elmúlt 80 éves, az tudja, hogy ez a bárányfelhő. Tehát még a népies nyelvben még stimmelt eredetileg. Igazából arra gondolj, hogy ez nem egy darab bárány, hanem vagy a báránynak a szőrére hasonlít, vagy egy ilyen piszok magasan lévő nyájra. Jó, tehát még mindig a legfelső rétegben vagyunk. És aztán a legfelső réteg, hogyha összeáll sztrátusszá, vagyis rétegfelhővé,
akkor az általában így néz ki, hogy nem zár le teljesen mindent, sokszor még meg is vannak ezek a cirruszos szálas sajátosságai, de azért olyan opálossá, áttetszővé teszi az eget. Tehát látod, hogy nem süt teljes egészében a nap. Aztán van ez az úgynevezett haló jelenség, ez nem külön felhőfaj, de hogy a nap körüli udvart így szépen lehet látni. Ez akkor van, amikor rétegfelhővé válik a cirrusz, és azon törik meg így a fény. Azt mondja, altocumulus. Ez a bárányfelhőnek az egyen lejjebb lévő változata, őt nem báránynak, hanem párnafelhőnek hívjuk, de ugyanilyen gomolyos szerkezetű, és ez a középső rétegben van. Az összes, ami fent volt, az ilyen cirrus előtagot kapott, és ami középen van, ők alto előtagot kapnak. Aztán ennek is van egy réteges változata, ez már lényegesen jobban beárnyékolja az eget, mint a cirrusznak a felső, vagy a cirrusznak a lepelváltozata. És aztán ugyanez a rétegfelhő alacsony szinten is létre tud jönni. Itt ez már sokszor majdnem a talajig ér, és egy kifejezetten ilyen szomorkás, szürkés, bánatos történetté válik. És nézzétek meg, mi a különbség, hogy itt, ha az alsó rétegben áll össze, akkor ő a napocska. Ehhez képest hogy nézett ki a haló jelenség? Tehát ez volt, amikor a felső rétegben van, így törik meg rajta a fény. Ha a középső rétegben van, még mindig egy relatív nagy napfoltot látsz, és ha az alsó rétegben van a rétegfelhő, akkor ő a nap. Remélem, hogy ezek így valamennyit aztán majd segítenek, meg tudtok belőle megjegyezni. Aztán stratocumulus. Hát ez egy picit réteges, picit kumuluszos, tehát egy nagyobb kiterjedésű széltében, de azért megvan ez a gomolyos szerkezet a szélein. Egyébként ezek benne lesznek ám a könyvbe is, tehát most érdemes főleg olyanokat hozzáírni. Na, ők meg végre olyanok, amiket nagyon szeretünk. Ők a kumuluszok, ami gomolyfelhő, és nem, ő nem barika. Ő nem bárányfelhő, ő a gomolyfelhő. Ez számunkra az ultra nagy kedvenc, hiszen ezek képződnek itt a termik feláramlásoknak a tetejénél. Sőt, hogyha megnézzük ezt a képet, akkor ez ugye konkrétan cumulus mediocris, ami számunkra azt fogja mondani, hogy ez alatt nagyon jókat lehet repülni, nagyon jó feláramlások vannak. Honnan tudom, hogy melyik alatt van jó feláramlás, amelyiknek ilyen egyenes az alja? Az éppen egy élő felhő, ami szépen növekszik, biztos, hogy ha alá repülök, akkor ott van alatta emelés. Hogyha egy ilyen felhőt látok, aminek nem ilyen egyenes az alja, mint ezeknek, akkor azzal két dolog lehet. Vagy éppen keletkezik, vagy oszlik föl. Most egy-egy ilyen gomoly felhő nagyjából, mit tudom én, egy 25-40 percig él. Tehát ha ilyet látok, akkor elkezdem figyelni, már főleg, hogyha azt akarom nézni, hogy melyik felhőre helyezkedjek legközelebb, hogy ő most oszlik, tehát már egyre kisebb lesz, vagy pedig hízik. És hogyha ilyen 1-2 percen belül azt látom, hogy markánsan hízik, akkor érdemes oda menni, mert az még sokáig fog élni, az sokáig fog engem emelni. És attól mediocris, hogy nagyjából a szélessége meg a magassága az egyforma. De a lényeg az, hogy ők a cumuluszok, a gomolyfelhők, amíg siklóernyőzünk, addig ők nagy haverok nekünk. Hát a Nimbus stratus sokkal kevésbé, teljesen mindegy, hogy a talajon vagyunk, vagy pedig siklóernyőzünk. Ez a klasszikusan, ez a besimult, amiről beszélgetünk, hogy olyan, hát még így a levegőbe is szinte érzed ezeket a vízcseppeket, akkor is, hogyha nem esik, olyan kicsit ilyen kötszitálós történet, és aztán az ivatarfelhő maga. Ez szép, mindaddig, amíg a talajról nézegetjük, őt még a nagyvasak is elkerülik. Tehát nem, hogy az a kérdés, hogy be tud-e szippantani egy siklóernyőt, de repülőgéppel sem célszerű átmenni rajta.
úgyhogy ezeket szépen meg szokták kerülni. Aztán szoktak elhangzani olyan kérdések, hogy mi van, hogyha repülök, és nem veszem észre, és hirtelen az egyik felhőből zivatar felhő lesz. De ezeket tegyétek föl bátran, ezeket a kérdéseket, mert ugye itt is a félelmet viszont a tudás hiány tudja okozni. Nem lesz hirtelen ilyen felhő. Hogy az arányokat bemutassam, ők a kumuluszoknak a mérete, ami alatt repülünk. És ehhez képest ez az zivatar felhőnek a mérete. És az zivatar felhőről érdemes tudni, hogyha eléri a troposzférának a tetejét, akkor úgy, mint itt, ilyen üllőszerűvé alakul a teteje. Itt látszik. Tehát gyakorlatilag ez úgy ekkora, hogy még nem ért el a troposzféra tetejét, mert még mindig fejlődik, ilyen tejszínhabszerű a teteje. Onnan látom, hogy fejlődik, hogy ilyen nagyon-nagyon élő körvonalai vannak. Így egészen, mint a karfiolnak olyan éres körvonalai, az biztos, hogy még nő azon a szakaszon. Most gondold el, amíg ebből a felhőből ekkora lesz, addig szerintem van időm elgondolkozni, hogy leszállok. Egy csomó jelből észre fogom venni akkor is, hogyha a fejem fölött van. Honnan veszem észre, hogy nagyon nagy egy felhő, hogyha repülök mondjuk úgy alatta, és nyilván nem látom oldalról. Lenézek a földre, és nem mindegy, hogy mondjuk egy ilyen bő falunyi az árnyéka, vagy már a két település meg a hegy között már csak árnyék van. És amíg ez kialakul, addig elég sok idő eltelik. Ha sokáig figyelitek, akkor előbb-utóbb eljuttok majd oda, hogy nagyjából azt is meg tudjátok ítélni 5-10 percre pontosan, hogy mikor ér oda egy zivatar a talajon. De ehhez azért egy ideig figyelni kell az időjárást. És itt ugyancsak a kumulusz arányokat akarom mutatni, ez egy sokkal kisebb zivatar felhő, de már élő, de hogy itt is nagyjából ezek a kumulusz méretek. Tehát nem kell attól megijedni, hirtelen semmiből nem lesz zivatar felhő. Aztán vannak felhőfajták, itt néhányat kiszedtem, de csak azért, hogy mi az, ami számunkra mond valamit. A bástyafelhő, ami majd mondani fog valamit. Itt azt kell figyelni, hogy van egy azonos felhő alapunk, ugye alto, tehát ez milyen szinten lesz? Aha, középszinten, igen. Egy felhő alapból ilyen kis pici tornyocskák nőnek ki. Érdemes odafigyelni, hogyha délelőtti órákban már ilyet látok, akkor azt mondom, hogy 90%, hogy délutánra zivatar lesz. Mert ez azt jelenti, hogy már a középső rétegben is egy nagyon-nagyon aktív feláramlás van, és akkor még elkezdhetek repülni, ha más nyomát nem látom az zivatarnak, de már nem tervezek olyan feladatot, ami nagyon-nagyon sok órás, és fokozatosan úgy repülök már, hogy elkezdem figyelni az zivatarokra utaló következő jeleket. Tehát ha ezt 10 órakor látom, akkor azt satszolom, hogy 3-4-kor már nem nagyon fogok repülni. Azt mondja, lencsefelhő. Lencsefelhő mi az, amit tud nekünk mondani? Lencsefelhőre az a jellemző, hogy egy helyben áll, nem megy se jobbra, se balra, viszont így változtatja az alakját. Lehet látni a neten olyanokat, hogy fölvettek ilyen hosszabb idejű kamerával, és tulajdonképpen csak így pulzál az alakja. Ez azt jelenti, hogy milyen szinten van ő? Már megint ugye ez a kérdés. Ugyan a középső rétegben van, tehát elég magasan, mégis a domborzathoz kötötte kialakulása, tehát valami domborzatnál csapódik föl a szél, és ez mindig arra utal, hogy a középső rétegben már erős a szél. Ez nem azt jelenti, hogy erős nekem már feltétlenül a talajon, persze lehet erős is, de ha azt látom, hogy megjelennek ezek a lencsefelhők, akkor mindenképpen úgy repülök, hogy a félszemem mindig azon van, hogy látom-e bármiféle jelét annak, hogy a lentebbi rétegben is elkezd megerősödni a szél. Tehát ugye ezek azok a jelek, amikre azt mondom, hogy mikor valaki kimegy és úgy történik vele egy dolog, az általában nem történik, hanem elfelejtette megtanulni, hogy másik 8 olyan jel volt még a nap folyamán, amiből ő tudhatta volna, hogy figyelni kell arra, hogy zivatar lesz, vagy erős szél jöhet, vagy stb. Stb. Aztán nézzük tovább, cumulus humilis. Cumulusnak mit csináltunk? Örültünk. Ez egy ilyen laposabb, tehénlepényszerűbb változat.
Általában amilyen kis laposabb, tehát szélesebb, mint amilyen magas, ez alatt gyengébbek az emelések, nem annyira intenzívebbek, de általában sűrűbben is helyezkednek el. Szintén azt jelenti, hogy jó távrepülőidő van, sőt, még valószínűleg nem is lesz olyan gatyaleszaggatós, kényelmesen lehet menni, és hogy ehhez képest, ez ugyanannak a közepes változata a Mediocris, azt láthatjátok, hogy ők laposabbak, gyengébb emeléssel sűrűbben vannak, ezek pedig, ha tudok lapozni, akkor egy picit ritkábban helyezkednek el, tehát élénkebb emeléssel, de ritkábban. És aztán, hogyha ez elkezd felfejlődni tornyos gomoly felhővé, akkor bizony ez az, amiből alakulhat ki az ivatar. Tehát ez már egy olyan felhő, hogy hát ha nem muszáj, nem megyek alá. Ezt már úgy inkább hagyjuk, már kerüljük. Mielőtt akkora hatalmas zivatar felhő lesz belőle, mint amit az előbb néztünk, azelőtt elkezdenek ezek a túlfejlődött felhők megjelenni. Láthatjátok, hogy nem csak ez, de a háttérben már mindenhol látszik, hogy labilis a levegő. Tehát már itt is ilyen nagyobb tornyok növekednek. Aztán ez egy szakadozott gomoly felhő, hogyha azt látom, hogy ilyenekkel van tele az ég, és egyiknek sincs ilyen szép sima alja, mint ami ezeknél látható, és még ki se szálltam a kocsiból, hanem azt látom, hogy csak ilyenek vannak, akkor ebből én arra következtetek, hogy valószínűleg élénk a szél, elnyírja, elfújja a termékeket. Ha egy-két ilyen van, tehát ha ezt csak önmagában látom, akkor ez lehetne egy keletkező vagy egy feloszló gomoly felhő is. De ha csupa ilyet látok, és egynek se egyenletes az alja, akkor azok valószínűleg nyilván följut odáig, termék kicsapódik, de hogy ezt nagyon nehéz lenne megfogni siklóernyővel, és ráadásul valószínűleg túlzottan erős is az a szél. Aztán vannak felhőváltozatok, csak hogy tovább maradunk a kocsiba, igen. Hát szerintem ezt csak azért raktam be, mert szerintem tök jól néz ki, és ugye, hogy vertebrátus, tehát ilyen gerincvonalas felhő, hát ugyanazt mondja, mint bármelyik cirrus, aztán ez a Cumulus mediocris radiatus. Ez egész egyszerűen magyarul arra a bonyolult szóra fordítható le, hogy felhőút. Tehát középmagas gomoly felhőkből álló, mint a radiátornál jönnek szépen egymás után sorba, és most ezt nem tudom annyira megmutatni, de ezek nem mindig egyenesek, hanem egy picit ilyen még sejtes elhelyezkedésűek, de hogyha az ember kifog egy olyat, hogy egy ilyen felhőút elejére föl tud tekerni, akkor onnantól kezdve az égkerek világon semmi más dolga nincs, amíg ez a felhőút véget nem ért, mint úgy siklik alatta, és arra figyel, hogy se be ne menjen a felhőbe nagyon, se ki ne menjen alóla. Tehát ez egy hatalmas élmény, 20-30 kilométereket el lehet így menni, így, mintha rászállnál a mozgó lépcsőre, ez körülbelül olyan. Úgyhogy ez az, amit különösen szeretünk, és mondom, ezt magyarul úgy mondják, hogy felhőút. Tehát nem csak azt lehet lerövidíteni, hogy mit tetszik parancsolni arra, hogy hanem ezt is le lehet rövidíteni. Jó, járulékos képződmények. Hát Altocumulus virga, nagyon szép kis lábacskái vannak. Ez sokszor ott alakul ki, ahol nagyon-nagyon száraz a levegő. Még lehet olyat is látni, hogy fönt egy picit elkezd belőle esni. Nem éri el a talajt ez a csapadék. Erre inkább azt mondanám, hogy ez egy nagyon száraz levegőre utal ezzel együtt. Na, aztán Pileus sapka felhő, ezt több formában is kiraktam szerintem. Egy nagyobbat, meg az, hogyha ez nem ilyen közelről van fotózva, ez így néz ki. Ez vajon mit jelenthet? Nem. Ez milyen felhő lehet, ami alatta van? Ez egy fejlődő zivatar felhő, semmi más nem tud ilyen nagy lenni. És hogyha azt látom, hogy ez a sapkácska megjelenik, ez azért fog megjelenni, mert iszonyú gyorsan áramlik és nő fölfelé a felhőnek valamelyik része.
és ahogy maga fölött tolja a levegőt, ez így fog kondenzálódni. A sapka felhőcskékről azt érdemes tudni, hogy csupán pár percig élnek, nem tovább. Egyszer csak, ahogy nő ez a felhőtorony, látod, hogy megjelenik fölötte és eloszlik. Hát azt mondanám, hogy most nem akarok mellé, vagy nem mondanék százalékot, de ha a sapka felhőt látom megjelenni egy ilyen fejlődő zivatar felhőszerű valamin, amiből még nem tudom, hogy lesz-e zivatar, és megjelenik a sapkafelhő, akkor azt mondom, hogy van egy 80% esélye, hogy lesz belőle. Nagyon sokszor viselkednek ezek a labilis légtömegek úgy napközben, hogy pulzálnak. Tehát azt látod, hogy egyszer csak ugye még hogy egyszer csak ennyire nő túl. Aztán akkor utána szétesik. Akkor megint elkezd fejlődni. Miért fog szétesni? Saját maga miatt, mert beárnyékolta a talajt. Akkor szétesik. Akkor szétesett, akkor megint jön a besugárzás, akkor már nagyobbra nő, mint előtte. És akkor van, amikor csak ez a pulzálás megy egész nap, de általában ennek az a vége, hogy valamikor egyszer csak berobban és kialakul belőle valóban az az ivatar felhő, amiben már van villámtevékenység, amiben van csapadék, stb. Általában, amikor ilyen intenzitású a fejlődés, akkor már afelé közeledünk, hogy ez legyen belőle. Ami így látszik, hogy repülőgépből fotózva is nem szeretne a pilóta átmenni ezen. Semmi jót nem tartogat, és itt megint meg tudjuk nézni ezeket az arányokat, hogy ebből ne féljünk, nem lesz 2 perc alatt ez. Hát ez mi lehet? És ezt miért csinálja a béka? Stimmt. Egyébként igen, ez ilyen zivatar felhőknek hátoldalán szokott képződni, ez az úgynevezett mammatuszok, csecsek, és ebből tudnak ilyen kis tornádó tölcsérek kicsapni. Igen, ez nem az, hogy nem repülünk kategória, de akár berakhatjuk a bőröndöt is, hogyha esetleg hagyjuk ott házat. Abszolút, igen. Jó, ez pedig Magyarországon is egyre többször lehet látni ilyen kis picike tubákat. Ugye nyilván nálunk a tornádó tevékenység azért nem annyira aktív, mint szerencsére az USA-ban, de tubát egyre többször lehet látni. Ilyen tubát szerencsére azért kevesebbszer, ez meg végképp a költözős tuba, tehát ugye. Aztán vannak olyan felhők, amik ugye úgymond speciális felhők, tehát nem meteorológiai tevékenységhez van közük, hanem valami más egyéb tevékenység folytán kerülnek olyan kondenzációs magok a levegőbe, amin ki tudnak csapódni felhők. Ugye az egyik klasszikus az ugye a kondenszcsík, a másik, amit hallottam, Peti emlegetett, a pirocumulus. Tehát ez meggyújtanak lent valamit, és lesz belőle egy felhő a tetején. Én ez alatt nem tekernék. Tehát, hogy az a pernye, ami bele tud menni a kupolába, az nem ígér sok jót. Eljutottunk addig, hogy termék, végre valami, amit ugye szeretünk. És itt van az a jelenség, amit mutattam, hogyha itt áramlik fölfelé a levegő, valahonnan utána kell pótlódnia. Egyre kevesebb ilyen poént merünk elsütni. Volt egyszer egy kedvcsináló napunk, és a Peti elsütötte, hogy hát, hogyha föláramlik a levegő, akkor utána kell pótlódnia, különben megfulladnának az állatok. És délután találtunk egy ilyen 4-5 fős kis csoportot, aki arról szakértett, hogy veszélyes-e termék közelébe tartózkodni, lehet-e ott vákuum. Rendes felnőtt emberek voltak, úgyhogy majd igyekszünk kevesebbet poénkodni ezekkel, mert még valaki félreérti, de a lényeg az, hogy ilyenkor láthatjátok azt a jelenséget, hogy amikor a szélzsákok nem egy irányba állnak következetesen, hanem így egy pont felé mutatnak, akkor abból lehet egyébként satszolni arra, hogy ott valószínűleg egy termék szakad el. És ilyenkor szokott lenni, amikor például lemegyünk Kalocsára, és Kalocsa az egy 2 kilométer hosszú csörlős pálya, beton. Megsüti a nap, mi történik? Elindul a termék. És
és az a melyik végére menjünk, honnan jobb startolni. Ugye ez általában akkor, hogyha nincs markáns alapszél, oda megyünk az egyik végére, És hátszél van. Jó, nézzük a másik végét. Hátszél van. Ilyenkor szokott nyilván az lenni, hogy akkor kintebbről startolunk fűről, mert ugye ez a hátszél nem annyira erős, és amikor leállás van, akkor nyilván a csörlésnél egy picit a csörlős a startra, ha ügyes a pilóta, rá tud segíteni. De ennek a jelenségnek ez a háttere, hogy ezen a betonon így áramlik föl folyamatosan a termék. Ja, igen, a lényeg a termék kialakulása. Mi az, ami befolyásolhatja? Napsugárzás mennyisége. Ott is érdemes tudni, hogy nem mindegy, hogy mikori napsugárzásról beszélünk, hogyha a délelőtti napsugárzás hiányzik, tehát mondjuk délelőtt valamiért felhős volt az idő, akkor ha már csak délután lesz aktívabb a nap, akkor már nem lesz ugyanolyan erőteljes a termikus aktivitás, mint hogyha délelőtt is szépen tudott sütni. Aztán ugye a besugárzásnak a szöge, ami hol lesz számunkra befolyásoló, amikor ugye egy domboldalon állunk. Tehát egy keleti oldalnál, hát délután én már várhatom, hogy azt megsüsse, és azon termékek keletkezzenek. Viszont egy nyugati oldalnál, például ezért nagyon szerencsés Máriahalom, az egy kis dombos helyszín, és az egy délnyugati domb. Nem nagyon van rajta fa, bokor, és sokszor szoktunk szélcsendben oda menni gyakorolni, vagy ilyen közel szélcsendes időben, akkor is, ha ezzel a délnyugattal teljesen ellentétes irányt mondanak, azt mondják mondjuk, hogy 1 méteres északkelet van, mert hogyha a délnyugati oldalt viszont jól megsüti napközben a nap, akkor elindul rajta egy olyan feláramlás, hogy még egy viszonylag kényelmes lejtőszelet is érzel, de hogy jön őt szemből a szél, de a termék ugye elkezd azon az oldalon, ahogy megsütötte a nap, fölfelé görögni. Tehát ezért számít nekünk a besugárzás szöge. Aztán nem mindegy, hogy milyen az aznapi hőmérsékleti grádiens, tehát ugye a levegőnek a hőmérsékleti rétegződése, aztán a talaj hőelnyelő képessége. Na például mi hol számíthatok én termékre? A száraz a talaj. Aha, például ahol száraz a talaj. Számít-e az mondjuk, hogy milyen színű, milyen állagú? Bizony, tehát gyakorlatilag azt tudnám mondani, hogy minél jobban át tud az a talaj forrósodni, hiszen a talaj fogja átmelegíteni utána a levegőt, annál inkább számíthatok termékre fölötte. Lehet-e mondjuk, tehát keletkezhet-e az erdőben termék? Nem. Tehát viszonylag kevés forró falevelet láttunk még, annál inkább betont, meg tarlót, meg ilyesmit. Jó, és ugye nyilván számít a talajnak a nedvesség tartalma, tehát hogy mennyire száraz. Éppen ezért, hogyha azt látjátok, hogy van valahol egy friss szántás, ami még nedves, hát az nem a legjobb termékadó. De hogyha az már kiszáradt, akkor az nekünk szuper jó lehet. Azt mondja, termék keletkezése, mi történik? Majdnem úgy történik az egész, mint hogyha a lábosban így elkezdett figyelni, ahogy a víz forr. Ugye először átmelegszik a talaj, aztán nem a napsugár melegíti a levegőt, hanem a talaj fogja átmelegíteni maga fölött a levegőt, és amikor itt szépen egy hőmérséklet különbség már kialakul, akkor ilyen levegőpúpok képződnek, ami valaminek a hatására elszakad. Lehet egy ilyen terméktrigger az is, hogy ott elhajt mellette mondjuk egy autó, vagy jön egy nagyobb befúvás. Vagy egyszerűen csak annyira átmelegszik, de nyilván valamilyen trigger tevékenység erre még rá tud segíteni. Mondom, ez tök ugyanúgy néz ki, mint amikor a kondérban forr a víz. És aztán így fog kinézni a termékünk. Van a terméknek egy magja, ahol a legerőteljesebb az emelés, a széleken egy picikét gyengébb, és mellette pedig leáramlás van. Tehát amikor repülök a levegőben, onnan veszem észre, hogy egy termék közelében vagyok, alapvetően nyugodtabb időt feltételezünk, hogy azt érzem, mintha egy picit ilyen idegesebb lenne az ernyő, kicsit mozgolódósabb. Tehát ott már valami történik. És akkor utána kezded el sokszor megtalálni ezt a termékmagot. És ugye érdemes róla tudni, hogy fölfelé,
tehát ahogy egyre magasabbra mész, tágulni fog, és egyre intenzívebb lesz a termék. Ezért érdemes arra figyelni, mielőtt elérnéd a tetejét és a felhőt, hogy ott szintén nem történt velünk, és meglepődünk, hogy hoppá, nem látok semmit, mert berepültem a felhőbe, hanem amikor már közeledsz a tetejéhez, akkor igyekezz magad úgy pozícionálni, hogy ne így a közepébe érd el az egészet, hanem addigra már kirepülj alóla. Ugye felhőben nem repülünk be, de pláne azért, mert hogy abban bujkálhat a többi buta siklóernyős, aki belerepült, és aztán utána nem látjuk egymást. Tehát érdemes a végénél, az emelkedésnél már arra koncentrálni, hogy ott már fölemelkedek vele, de már a szélénél kihelyezkedek belőle. És azt is érdemes tudni, hogyha az ember csak vakon teker fölfelé, azok a felhők, amik a legjobban emelnek, egy picit harang alakúak. Tehát van egy olyan rész, ahova be tudok úgy repülni a közelébe, vagy a közepébe, ha nincs senki más a közelbe, hogy talajlátásom tökéletes, de oldalra mellettem már felhő van. Tehát bent vagy ebbe a harang részben. Azt mondja, és itt vannak ugye a gomoly felhőnek az életciklusai, hogy először a termék keletkezik, aztán itt ugye van ez a kis foszlányos rész, egyenes lesz az alja, majd utána megszűnik az utánpótlás, elkezd eloszlani, ez nyilván nem pontosan 30 percig él, van amelyik 15, van amelyik 45, de hogy nagyságrendben valahogy erre lehet számítani. Bírjátok még egyébként? Zoszó, jó, oké. Aztán utána nyilván a szél is hat a termékre. Tehát mivel ugye van egy erős emelés, nem egyenletesen fogja a szél eltolni az egész terméket, hanem hogyha innen fúj, akkor ezek a gyengébb rétegeket jobban meg tudja tolni, azt a réteget, ahol a magja van, az erősebb emelés, azt egy picit kevésbé fogja tudni eltolni. Ez ugye mikor lesz fontos? Hogyha tekerni akarok siklóernyővel, úgymond, reptechnikán láthattátok, és keresem, hogy hol van a terméknek a magja, akkor nem lesz mindegy, hogy honnan és hogyan érkezem bele, és az, hogyha erre engem elfúj a szél, mert akkor egy pontos kört tennék, egyenletesen feküdnék benne, akkor erre elfújna, akkor tudom, hogy ide mindig szépen vissza kell találnom. És aztán ez hogy fog oldalról kinézni, hogyha a hegyen vagyok, a hegyre így rátapod a termék, és a tetejénél ott szépen elválik. Ugye a luv oldal, ami a szél felőli oldal, egy picikét hátrafelé tudja eltolni a szél, de ez nem azt jelenti, hogy nekem a hegy háta mögött a rotorba kell tekerni, hanem szépen itt emelkedem ki vele, és aztán, hogyha hátulról fúj a szél, léoldalról, hát ez meg a rázósabb, ott már inkább csak akkor érdemes átmenni, hogyha tényleg a rotort elkerülöm vele. Jó, ezt szerintem egyelőre ugorhatjuk. Aztán amire még figyelnünk kell, ugye az a turbulencia. Különböző tárgyak mögött egészen máshogy viselkedik, de egy biztos, hogy ugyanúgy fog viselkedni, mint a víz, hogyha valaminek így nekiöntöd, a levegő is. Tehát mögötte turbulencia fog keletkezni. Ez mikor lesz nekem fontos? Startnál, repülésnél vagy leszállásnál? Mindegyiknél. Startnál ugye nem mindegy, hogy milyen helyről startolok el. Turbulencia tulajdonképpen már akkor is lehet, hogyha én elstartolok egy nyiladékból, ahol két oldalról nekem erdő van. És nem pont szemből fúj a szél, hanem valamilyen szinten oldalról, akkor, ahogy repül, egyrészt startnál is kell számítani, és ahogy repülök ki, akkor is számítani kell arra a szélnyírásra, hogy megkapom az oldalszelet, meg annak a turbulenciájára. Ha leszállok, akkor nem mindegy, hogyha választok egy leszálló területet, és tudom, hogy élénkebb a szél, akkor inkább a tereptártól távolabb szálljak le, mert az nekem semmiképpen sem jó hír, hogy gyűrögeti a turbulencia az ernyőmet. Illetve levegőben hol számíthat nekem? Bizony, elrepül előttem egy tandemernyő, vagy valami, azt úgy meg tudom érezni a turbulenciáját. Vagy ne repüljek be olyan helyre, ami valami mögött van.
Tehát, hogy semmiképpen se sodródjak át egy lé-oldalra. Most mit satszoltok, hogyha innen fúj meg egy hegyet a szél, akkor a hegy magasságának nagyjából a túloldalán milyen távolságig érződik a turbulencia? Tehát tehát, hogyha a magassága mondjuk 10 egység, akkor, vagy az legyen 1 egység, akkor milyen távol lehet még turbulencia? A szél erejétől függően akár még 8-10-szerese is a hegy magasságának. Nyilván egy gyengébb szélbe sokkal kevesebb, és egy élénkebb szélbe sokkal távolabb. Tehát nem mindegy, hogy milyen messze repülünk el a tereptárgyaktól. Azt mondja, ezt csak azért raktam be, hogy itt például ti hol keresnétek termiket. Honnan pattanhat itt el termik például? Egyébként az teljesen jó, igen, tehát ezek az épített felületek. Aztán a víz fölött keletkezik? Nem, a víz fölött biztos, hogy nem keletkezik, mert ugye ahhoz az kéne, hogy ez a víz az forró legyen, nem, az sokkal inkább mi az, ami még itt át tud melegedni? Aha, ezek a rétek, bizony, bizony. A víz fölött miért lehet nekem esetleg termikem? Aha, pontosan, hogyha a szél besodorja. Tehát ergo, hogyha én fönt vagyok, és repülök, akkor ugye azt szoktuk mondani, hogy a repülésnél meghatározom, hogy ugye a felhőkhöz képest én hol vagyok. És ha nagyon a talaj közelben vagyok, akkor arra kezdek figyelni, hogy mik azok a pontok, amik nekem termiket adhatnak, és elkezdek afölébe menni. Viszont, hogyha közelebb vagyok a felhőkhöz, tehát magasabban vagyok ennél, akkor elkezdek sokkal inkább a felhőkre koncentrálni, hogy melyik felhőnek él az alja, és hová helyezkedjek. Ha úgy középmagasan vagyok, mint most, már látjátok, hogy a talaj is messze van, meg még a felhők is, akkor igyekszem mind a kettőre figyelni, talajra és felhőkre is, de belekalkulálni azt, hogyha fúj a szél, tehát nyilván ez a felhő, ez nem feltétlen ott keletkezett, ez lehet, hogy valahonnan odafújta azt a termiket össze a szél, tehát azt a dőlés szöget, azt igyekszem belekalkulálni. És nagyjából úgy tudom megtalálni, hogy hol lehet termiket keresni. Ha mondjuk itt repülnék, és azt feltételezem, hogy szemből fúj a szél, akkor mire kellene figyelnem? Bizony. Tehát, hogy ide a háta mögé semmiképpen ne kerüljek, mert onnan az életbe ki nem jövök abból a turbulenciából. A másik pedig ugye, hogy van itt egy ilyen kis szűk valami, ami nyilvánvalóan még be is fog erősödni a szél, és bármi olyan, ilyen kis dűzninek hívjuk azokat a hegygerincbe, és azokat a részeket a lejtőben, ahol így összeszűkül. Mert nyilván ugye ez nem tükörsima mondjuk egy hegy, hanem egy picit ilyen bevágás van rajta, aztán egyenletesebb, és ahol összeszűkül, azok a részek, hogyha élénk a szél, akkor ezt mindig kívülről kerülöm, mert különben oda engem elkezd betolni hátra, hiszen itt még jobban beélénkül. Ha viszont gyenge a szél, és azon küzdök, hogy fönt maradni szeretnék, akkor meg lehet, hogy ennek a kis dűznének éppen megörülök, mert lehet, hogy ott találok egy annyival aktívabb, élénkebb emelést, amivel még ott a levegőben kibírhatom és visszaemelkedhetek. Tehát ugye az, hogy örülök neki, vagy nem örülök neki, az mindig körülményfüggő, de ahol összeszűkül valamilyen módon a kis cső, vagy a terep, ott számíthatok arra, hogy ott élénkülni fog a szél is. Zivatarok, már megint csak itt kötöttünk ki. Charlie Bravo, és különböző, hát látjátok, vannak multicellás, nedves, száraz, stb. Zivatarok. De számunkra, ami lényeges lesz, ugye ez a többcellás zivatarfelhő, hogy ott már egy él, de nő rajta még a többi. Ez attól többcellás. Ez minket kevésbé fog érdekelni, mint az, hogy mitől alakulhat ki a zivatar. Hát ugye alapvetően kell hozzá valami instabil levegő, ezt ugye a meteoadatokból is látni fogjuk,
páratartalom és bármi olyan dolog, ami ezt emelkedésre késztetheti. És nézzük ezeket a típusokat. Vannak a fronti zivatarok. Hát itt kifejezetten a front miatt alakul ki a zivatar, ahogy ugye néztük, betör a hideg levegő, nagy sebességgel fölemeli, gyorsan emelkedik, tehát ez a frontnak a következménye lesz. Aztán vannak az úgynevezett konvektív zivatarok, semmi köze a frontokhoz a történetnek, általában nyárra jellemző, és arra, hogy élénkek a termékek, tehát nagy a feláramlás, és emiatt alakulnak ki a zivatarok. Aztán van itt egy mondat, hogy a közepes szinten létrejövő inverzió kedvez leginkább a heves zivataroknak. Na, ez vajon mit is jelent? Ugye mi volt az az inverzió? Amikor megfordulott a hőmérsékletnek a rétegződése, tehát úgymond középszinten, alto szinten van egy záró réteg. Ha alto szinten van egy záró réteg, akkor az úgy fog kinézni, hogy mindaddig, amíg ez visszafogja az zivatarok fejlődését, egy ideig azt fogjuk látni, ugye, hogy így fejlődik a felhő, és ezen elkezd így fölkoppanni ezen az inverzión, és ott mindig megáll a fejlődése. Igen ám, de ez a rettentő sok energia, ez gyűlik, és ugye itt se tudta áttörni, ott se tudta áttörni, amott se tudta áttörni, és egyszer csak általában ennek az a vége, hogy egy helyen mégis áttöri az inverziót, és ez a teljes energiatömeg ott elindul fölfelé. Tehát ezekből, amikor ezt a középszinten lévő inverziót áttöri az zivatar, akkor viszont általában kifejezett erőteljes heves zivatarok alakulnak ki. Miért érdemes ezt tudni? Majd rátérünk arra, hogy a zivataroknak a veszélyei, és ugye ez a heves zivataroknál majd még fontosabb lesz, alapvetően majd a kifutószél lesz. Itt egy sokkal élénkebb, messzebbre ható kifutószél is ki tud alakulni. Tehát itt még jobban tartok majd a zivatarnak a közelségétől. Majd nem sokára rátérünk arra, hogy miért, illetve van az orografikus zivatar, ami meg kifejezetten a domborzathoz kötött. Ott mi az, ami emelkedésre készteti, hát hogy eléri a levegő a hegyet, és akkor mindig látjátok, hogy a hegyek fölött alakulnak majd ott ki a felhők, ebből keletkezik a zivatar. Azt mondja, hogy életciklusai, fiatal, illetve fejlődő, az érett, amiben már ugye van földig csapó villámtevékenység, esik is az eső, illetve van egy leépülő, ahol már a feláramlás megszűnik, csapadék még van, de egyébként már eloszlik. Nézzük meg, hogy ez tényleges felhőn hogy fog kinézni. Hát ilyen egy fiatal zivatar felhő, látjátok, hogy még nem nőtt olyan hatalmasra, mint amit ott riogatásként mutattunk. Ez még nem is biztos, hogy fog belőle esni, de itt ebből már a kisebből esik is. Aztán ilyen, ami egy kisebb érett feláramlás még van, de már van belőle csapadék is. És aztán pedig ezt onnan lehet látni, hogy leépülő, hogy látjátok, hogy ennek már nem olyan szép karfiolos a széle, hanem ilyen kis foszlányos, elmosódott, stb. Esik még belőle, de ez már nem fog újraépülni itt. Mik azok az előjelek, amik zivatarra figyelmeztetnek? Egy-kettőt ugye mondtam. Hát azt mondja, amikor megjelennek a bárányfelhők, és utána még további jelek kísérik közüle, tehát a bárányfelhőnél már elkezdek gyanakodni, akár már fél nappal előtte. Aztán megjelenik a haló jelenség, ugye a felső rétegben megjelent ugye a lepelfelhő, akkor is. Korai órákban délelőtt megjelentek ezek a Castellanus felhők, ugye a labilis levegőre utalva, és ha mindezek után még elkezdek ilyen túlfejlődő tornyokat is látni az alsó rétegből fölfelé, akkor egyre kevésbé legyenek aznapra hatalmas repülési álmaim. És ugye ezért szoktuk azt mondani, hogy azok a beszámolók, ez a hirtelen egy zivatar felhő alakult ki. Tehát úgy értem, de igazából mégsem. Tehát, hogy annyi előjele van, azon kívül, hogy még a meteó is így a képet betolja, hogy lehet zivatar, de ha csak kint állsz terepen és nem néztél meg semmit, akkor is, ha 2-3 ebből
összeáll, akkor már el kell kezdeni gyanakodni. Azon kívül, hogy mikor repülök is, még egy csomó időn van, amíg az felnövekszik annyira, hogy attól nehezen tudjak leszállni. Ami ugye befolyásol minket, és ami a legrosszabbul érint ebből az ivatarfelhőből, mert ugye oké, látom, nem vagyok hülye, nem repülök bele. De amit mégis elkövethetek ennek ellenére, hogy figyelmen kívül hagyom a kifutószelet mondjuk. Ugyanis a kifutószél az függően az ivatar erejétől, hevességétől, méretétől, az egy 15-30 kilométerre is elérhet az ivatarfelhőtől, és lehet, hogy csak 20 kilométer, nekünk már az is sok, de lehet 40-50-60-80 kilométeres is az a bizonyos kifutószél. Miért? Mert ugye a csapadék eléri a talajt, és ugye tolja kifelé a szelet szépen és a levegőt. És ezzel a legnagyobb probléma az, hogy feltételezed, hogy itt repülsz, tőle mondjuk 10 kilométerre, és azt mondod, hogy nem is erősödött be a szél. De itt miért nem erősödött be a szél? Hol fog beerősödni? Aha, bizony, hát a talajnál fogja megtolni. Tehát amikor elmész leszállni, akkor lehet, hogy 200 méteren vagy, amikor meglepődsz, de egyre kevesebb helyed van megoldani a történetet. Tehát ha kialakul úgy a közelben egy zivatarfelhő, idézőjelben, amikor a levegőben vagy, akkor azt mondom, hogy a legjobb dolog, hogy hátat fordítasz a zivatarfelhőnek, mész olyan messze tőle, amennyire tudsz, és lehetőleg egy olyan területre, ha már eljutottál eddig a lüke állapotig valahogy, ahol nagyon sok a nyílt terület. Tehát, hogyha elkezd valahol a szél egy picit megtolni hátrafelé, akkor nem azzal kezdesz küzdeni, hogy úristen, most akkor valami vezeték, meg ház, meg stb., hanem nagy zöld mező, és ott biztonságban le tudsz szállni, de én azt mondom, hogy ezt ugye azért megelőzni kell, és meg is lehet ezt a történetet, de a kifutószél az, amitől leginkább a legjobban tartunk. Ez Gaskó Janinak az ávvizsgás dolgozatából kivett rajz, aki majd jövő héten fog nektek előadást tartani. Én már akkor imádtam a dolgozatát. Azt mondja, és a kifutó szélen kívül még egy dolog van, ami nehézséget tud okozni, hogy főleg a konvektív zivataroknál nyáron, ami ugye a heves feláramlásokból adódik, kialakulhatnak olyan hatalmas területek, ahol nem ez a szörnyű, mint az ivatarfelhőbe, hogy emel 10-15 méterrel, hanem csak úgy 2-vel, csak úgy 3-mal. De mindenhol, már odébb mentél 1,5 kilométert, és még mindig. Tehát, hogy így teljes területen emelkedik a levegő. Hát ott is azt mondom, hogy a legjobb taktika békésen hátat fordítani ennek a történetnek, és minél távolabb menni, hogyha azt kell mérlegelni, hogy úristen, ott van az autóm, és akkor most én 10 kilométerről fogok majd oda visszagyalogolni. Hát szerintem piszok jól fejlettek az úthálózatok Magyarországon, sokkal inkább. Jó? Tehát, hogy ilyenkor nem érlegeljétek azt, hogy most milyen messze szállok, hova gyaloglok, akkor ebből a területből kimenekülünk szépen. Jó? És aztán nyilván az, hogy villámtevékenység, nedves lesz az ernyőd. Szerintem itt már annyi hibát követtünk el, hogy az már felejtős, addig ne jussunk el. Hát, és miért raktam be ezt a képet, ez a milyen a használható időjárásra? Nem azért, hogy fölébresztem a srácokat, hanem arra, hogy rendszeres jelenség tanfolyamon, ugye, hogy meg szoktuk ítélni az időjárást, és mindig arra kérünk benneteket, hogy ezt mi ítéljük meg, hogy megtartjuk a napot vagy sem. Figyeljétek ti is a meteót, de ne akarjatok túlszakérteni minket. Sokszor előfordul ez az álma nem süt a nap, én nem megyek. Nem strandra készülünk. Tehát tanfolyamon számunkra nem mindig a nagyon napos napok a legjobbak, főként, hogy előfordulhat, hogy esetleg túl heves a termikus aktivitás, és akár kupolázásnál, akár kisdomnál mondjuk lehet, hogy túl sokat ülünk. De egy olyan nap, ahol egyébként ilyen közepesen borzalmasan néz ki, mert van ez a szomorú zárt felhőzet, de hogyha azt várjuk tőle, hogy mondjuk nem fog belőle esni, de úgymond ilyen begyógyult lesz az ég, és egy egyenletes szél fúj, hát ez sokkal alkalmasabb egyébként nekünk a gyakorlásra,
mert egy egyenletes szélben tudsz gyakorolni, anélkül, hogy folyamatosan azt kellene figyelni, meg kiabálnánk, hogy ragd le az ernyőt, befúvás jön, stb. Tehát gyakorlásra lehet, hogy olyan alkalmak jobbak lesznek, amikről te lemondanál egyébként, és fordítva nem. Ugye földi ernyőkezelésnél mit fogunk keresni? Mi lesz kupolázáshoz nekünk a legjobb? Hát amit a legjobban fogtok élvezni, hogyha van egy egyenletes szél, ugye onnan indulunk, hogy majd a 3-4 méterben szerettek kupolázni. Kisebben nem tudunk, erősebben nem merünk. Aztán utána az lesz a cél, hogy mondjuk egy legalább 5 méteres szélbe tudjatok szépen kupolázni, egy élénk szélbe, és megtanuljatok, bármennyire nem szerettek belefutós starttal nulla szélben is startolni. Van, aki szereti ezt a fázist kihagyni, lükeség, mert sok olyan helyzet van, hogy repülni nagyon jól lehet, de egy nullaszeles vagy éppen egy picit hátszeles startot kell hozzá megoldani valahol. Tessék megtanulni rendesen startolni, és akkor nem az időjárás dönti el, hogy mikor startolsz el, hanem te. Kisdombozásnál nyilván nem szeretnénk, ha túl aktív lenne termikusan ez a történet. Ha szélcsend van, akkor tud rajtunk segíteni, hogyha egy picikét termékesebb az idő, és mondjuk egy ilyen kis dombon ott összeáll egy majdnem lejtőszeles valami, és magas startnál is az elején a nyugodtabb körülményeket keressük, aztán utána majd távrepülésnél megint más lesz a történet. És sikerült a végére érni ennek az egész blokknak, és visszatérek oda, amit az elején mondtam, hogy szerintem kezdjétek el figyelni az időjárást, és addig tévedjetek benne rengetegszer, amíg a földön álltok.